gyerünk, indulj már. Gyerünk. Jó, Tessék, de hát... már is indulj. De a... Nem és nem. Ide bizony nem fogsz visszamenni, a baba jól van, lépj olajra. Igen, majd menet közben berzenkedhetsz. Azt akartam mondani, hogy bent hagytam a kulcsomat. Oh. Most aztán benne vagyunk a kulimázban. Sajnos a házmester nincs itthon, de figyelj, a mamám nem sokára itt lesz, és nála van kulcs. Nem tudok addig várni, csinálj valamit, rúgd be azt az ajtót! Berúgnám, de Bibis lesz a lábam. Egyébként is hallod, minden rendben van, hiszen Emma most alszik. De mi van, ha kiugrott az ágyából? A fejét se tudja még fölemelni, de persze kiugrott. Jézus Mária, nem zártam el a csapot. Rachel, biztosan elzártad a csapot. Kérlek, szedd össze magad, jó? Nem kapcsoltam ki a tűzhelyet? Nem főztél 1996 óta. Nincs nyitva az ablak, mert ha nyitva van, berepülhet valami madár. Uramisten, igen, ebben igazad van. Azt hiszem, hallgass csak. Mi? Mi ez, egy galamb? Nem. Várj, nem. Ez egy kőszáli sas. Rárepül a sparheltre, és mentel lángra kap. A baba ezt látván kiugrik a rácsos ágyából, hogy megmentse a királyi állatot. A sas azonban félreérti, agressziónak véli, és csőrébe ragadja a csecsemőt. Eközben a csapból zuhogó víz elönti a lakást. Baba és madár még mindig lángokban, a csőre, mint halálos bilincs, belezuhannak az áradó vízbe, és elnyeli őket az örvény. De bánni fogod, ha mindez igaz.